Elrendezem, hogy minden úgy legyen, ahogy régen volt. Minden annyira olyan zavaros lett azóta. Nagyon sokat beszélt a múltról. Mint aki a mélyben kutat valami után. Hogyha újra ott lehetnék az elején, amikor ez egész kezdődött, akkor megtalálnám. A megálmodott önmaga összefort benne a Daisy iránti szerelemmel. Egy este Louisville-ben, 5 esztendővel azelőtt Gatsby a véletlenek összjátéka folytán Daisy-ék házában találta magát. Először néhány Camp Taylor-beli tiszttel mentem el hozzájuk. Jó estét! A legszebb ház volt, ahol valaha jártam. Szabad a következő táncra. Az egyenruha elfedte az igazságot, hogy neki nincs egyebe a világon, csupán a csillogó álma a saját jövőjéről. Daisy, ne futkározz! Nem futkározom. Itt ez a rengeteg fes fiatal tiszt. Az egyik jobb családból való, mint a másik. Tudtam, hogy bármire képes vagyok. De azt is, hogy csak egyedül tudok küzdeni. Jól tudtam, hogyha megcsókolom, akkor örökre hozzákötöm magam. Így hát megálltam. Megálltam és vártam. Vártam még egy hosszú pillanatig. Tudta, hogy a szelleme azon az estén végleg elveszítette isteni szabadságát. Tudta, hogy ez a szerelem megváltoztatja a sorsát, a jövőjét. Aztán nem ellenkeztem tovább. Daisy kinyílt számára, mint egy virág, és az Isten gyermek végleg földre szállt. Tudtam, hogy a magamfajta nagy hibát követel, ha szerelmes lesz. Még nem késő, 32 éves vagyok. Sokra vihetném, ha elfelejteném Daisyt, de az életem, öregharcos, az életem csak ilyen pályát futhat be. Csak felfelé szállhatok.